Bessenyei Zoli vagyok, és elhoztam nektek a kedvenc az életemhez legfontosabb tárgyakat, és ezeket szeretném bemutatni nektek. Az első és legfontosabb egyébként az egy olyan cucc, egy olyan iWatch, amit szerintem mindenki ismer és mindenki használ, hogy ez miért fontos számomra. Az Apple szerencsére kitalálta azt, hogy van kerekesszékes beállítás az órán, ami azt jelenti, hogy nem a lépéseket számolja, hanem a hajtási távolságokat és a lökésszámot nézi. Folyamatosan figyeli a pulzusszámomat, és hogyha bármi olyan érték lenne, ami kileng és nem jó, akkor arról természetesen értesít. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon kis hasznos szerkezet számunkra, meg még egy nagyon fontos dolog van benne, ugye, hogy tudok hozzá beszélni, és a telefonhívást fel tudom akkor is venni, amikor esetleg az utcán hajtok, és a telefonom a hátamban van mondjuk elrakva egy táskába, és nem kell megállnom, nem kell hátranyúlkálnom, hanem felveszem gyakorlatilag a telefont az órán keresztül, úgyhogy ez mind olyan, amit a sérültnek, aki kerekesszéket használ, és a két keze ugye folyamatosan mozgásban van, annak segít. Ha már a kezemről beszélgetünk, aminek ugye hát a sérülés által vannak bizonyos problémái, például annyira gyenge, hogy ebben egyáltalán nincsen fogás, és a másikban sem túl sok. Ezért van a tetraplég embereknek, akiknek ugye az a lényege, hogy a tetra ugye azt jelenti, hogy minden végtagja sérült a balesetben. Van egy úgynevezett tetrás kés, hogy valamennyien szinten tudjunk vágni, és ugye ellentétben azzal, hogy ti normálisan megfogjátok a kést, mi gyakorlatilag marokra fogjuk, és akkor így tudunk vele vagdosni. Ez egy nagyon hasznos kis szerkezet. Nem mondom azt, hogy túl sokat használom, próbálok inkább olyan kajákat enni, rendelni és vagy főzni, amikhez nem nagyon kell kés. Szintén nagyon fontos egy egészen egyszerű kesztyű, ez is a hajtáshoz kell, mert hogyha nagyon sokat hajtom a kerekesszéket, akkor elkezd felkeményedni a kezem, és úgy nézek ki, mint régen a husángot tartó híres magyar ember, aki megmondta, melyik út vezet Budára. Úgyhogy általában, amikor sokat hajtok, vagy edzésszerűen hajtok, akkor kesztyűben hajtok. Az, hogy ez egy ilyen különleges amerikai focis elkapó kesztyű, az csak egy plusz szolgáltatás, mert a belső oldala olyan anyaggal van bevonva, amitől még jobban megtapad a kezem magán a hajtókarikán, amivel hajtom a széket, úgyhogy ez azért nagyon fontos minden sérültnek, hogy mindenféle kesztyű legyen. Nekem is van ilyen sportosabb kesztyűm, van kulturáltabb, de a lényeg, hogy mindig kesztyűben járkálok. Ez egy nagyon okos kis szerkezet, szintén nem csak kerekesszékes sérülteknek van, ez egy derékvédő, gyakorlatilag egy tépőzáras derékvédő, amit azért szoktam hordani, majdnem mindig van rajtam, mert ugye megsérültek a tartóizmaim is, meg a hasizmaim is, és kitüremkednek a belső szervek, plusz ugye nagy lenne a hasam, és kicsit kényelmetlen a mindennapokban sok órát úgy kint lenni, hogy én kicsit ilyen szétfolyva vagy. Úgyhogy alapvetően ezt a tépőzárat cuccot magamra rakom, és akkor ez egy kicsit így egyben tart. Szintén a mindennapok egyik nagyon fontos kelléke, ami hát nem a legviccesebb része a kerekesszékes létnek, vagy a sérült létnek, ez pedig a katéter. Ugye gyakorlatilag a vizeletürítés, miután ugye nem megy magától, hiszen a belső szerveim és a vegetatív idegrendszerem is teljes mértékben megsérült, és minden szervem rosszul működik, így a kiválasztó szervek is. Tehát az ebben található katétert kell, amikor pisilnie kell az embernek, akkor ezt így... Szintén a kerekesszékhez tartozó kiegészítő az a párna, amin ülünk, mi kerekesszékesek. Ez egyébként egy ilyen levegőpárna, aminek különböző szektorai vannak, és gyakorlatilag az ülőfelületet biztosítja számunkra, és puhán tartja azt a területet, amin ülünk, hiszen miután egy kerekesszékes ember ugye gyakorlatilag 24 órát ül, csak akkor nem, amikor alszik, akkor vagyunk hason. Nagyon kell vigyázni arra, hogy semmiféle olyan terhelés és sérülés ne érje a fenekünket és a combunk alsó részét, amitől bármilyen kis sérülés tudott kialakulni, hiszen hogyha kialakul, akkor hát nagyon rossz esetben akár bőrcserés műtéttel lehet csak megoldani, de akkor ilyen hónapokat kell kórházban tölteni hason. És akkor a hetedik tárgy, a nagy kedvencem, ez pedig gyakorlatilag úgy néz ki, mint egy elhibázott esernyő. Ez egy mobil vezetéshez segítő kézi átalakító szett. Ugye a két lábát rá lehet a gázra meg a fékre egy automata autónál szerelni, és akkor gyakorlatilag egy kéznek a mozgásával függően azt, hogy a gázoldalt nyomod vagy a fékoldalt nyomod, lehet mindenféle automata autót vezetni, nem csak azt az egyet, amelyik a nevemre át van alakítva, hiszen nyilván tudok újra, hála jó Istennek, vezetni, és van egy fixen átalakított autóm, amiben egy teljesen más jellegű szerkezet van egyébként benne, azt újra kellett vizsgáztatni, tehát az egy hosszú folyamat. Ezekkel a mobil szerkezetekkel akár külföldön bérautót tudok vezetni,
Egy fontos tényező, hogy ez Európában elméletileg nem szabályos, nem homológ, de szerencsére a Távol-Keleten, vagy a Közel-Keleten, vagy Amerikában ezek működőképes dolgok, úgyhogy azért is van ilyenem, hogy a sok utazás, meg a sok külföldi versenyzésnél, ha ne adj Isten, nekem kellene vezetnem, mert nincs velem valaki, aki segítene, akkor csak simán bérlek egy automata autót, ezt belecsavarom 4 csavarral, és már tudok is menni.